szopását, az új esztendő. Jó tavaszt és meleg nyárt, jó termést és jó vásárt, az új esztendő. Csendes pohár köszöntő új évre kerül. Nem kívánok senkinek se különösebben nagy dolgot. Mindenki, amennyire tud, legyen boldog. Érje el, ki mit szeretne, s ha elérte, többre vágjon. S megint többre. Tiszta szívből ezt kívánom. Szaporodjon ez az ország. Emberségbe, hitbe, kedvbe, s ki honnan jött, soha-soha ne feledje. Mert még tudod, ki vagy, miért vagy, vissza nem fognak a kátyúk. A többit majd apandóként megcsináljuk. Végül pedig azt kívánom, legyen béke. Gyönyörködjünk még sokáig a lehulló hópihékbe. Hála legyen az Istennek, és megáldó szent lelkének, megzengedünk.
A Tokos Zenekar újévi koncertjéből láthattunk részleteket. Itt a stúdióban Szép Gyulát, a kolozsvári Magyar Opera igazgatóját köszöntöm. Jó napot kívánok, boldog új évet! Jó napot kívánok, viszont kívánok! És gratulálunk ehhez a koncerthez. Úgy látszik, hogy most nálunk is nagyon meghonosodtak az újévi koncertek, és a kolozsvári Magyar Opera kettővel is előrukkolt az idén. Ez most egy ilyen divatirányzat? Vagy miért kezdték ezeket megszervezni? Hát ez csak részben a Magyar Opera érdeme. A Strauss koncertek azok, igen, a mi kezdeményezésünk, és már jó néhány éve újra vettünk egy régi hagyományt, amikor a Strauss koncerteket már a 80-as években is évente meg szoktuk rendezni. Aztán volt egy szünet, és jó néhány évvel ezelőtt Horváth József karmester javaslatára vettük újra, és nagyon bejött, nagy népszerűségnek örvendenek, és ezért most már évek óta minden január első felében egy vagy két Strauss koncerttel rukkolunk elő. A népzenei újévi koncert, hát ez a Tokos zenekarnak a kérésére, javaslatára tűztük műsorra. Igazán a mi szerepünk az volt, hogy helyet adtunk nekik elsősorban, mert ebben az időszakban ez se egyszerű a kolozsvári Magyar Színház, Magyar Opera termébe, hisz hogy a két intézmény mellett még mások is nehezen tudnak beférni, de örömmel tettük, és örülök annak is, hogy sikerült megszervezni, és hogy tulajdonképpen egy olyan népzene koncert hagyomány is elindulhat ezzel, hiszen a tavaly is volt télen már nem éppen újévi koncertje a Tokos zenekarnak, de úgy látszik annyira felnőtt, annyira megérett ez az együttes már, hogy képes nagyon színes, nagyon változatos, és ugyanakkor néprajzi, népzenei szempontból is nagyon értékes koncertet színre vinni. Hát ez már kimondottan az ők érdemük és az ők munkájuk. Nekem többször is enni is boldogság ez, hiszen az egyik dolog, hogy a nagyobbik fiam az egyik alap tagja a Tokos zenekarnak. Másik pedig az, hogy úgy érzem, hogy egy picit viszik tovább azt a hagyományt, azt a műfajt, amit igazán én is műveltem, az én volt televíziós barátaimmal együtt, akik nélkül most már lassan nekem ezt nehéz csinálni, de van, aki folytatja. Ezt jó így hallani, tehát, hogy személyes téren is sikerélményt jelent, meg hát úgy látszik, hogy a közönség is nagyon díjazza. Igen, ez nem, én jól tudom, ugye 30 éve valamilyen módon vezetem a kolozsvári Magyar Operát, és tudom, mit jelent ma a teltházat szervezni, hogy és az, hogy ez így pár nap alatt sikerült összehozni, ez azt jelenti, hogy több szempontból jól áll a lábán ez a csapat. Egyrészt, hogy már olyan hírük van, hogy szakmai szempontból is megállják a helyüket, úgy látszik jól szervezik a programjaikat, és mert ezek mind tényezők. Ha néhány tényező nem áll össze, akkor ez nem működik. És amellett nyilván sokat számít az is, hogy részt vesznek a Kárpát-medence nagy rendezvényein és megmérettetésein, és nyilván a Felszállott apába vetélkedő sorozatban kétszer is részt vettek, ez is sok vizet hajt a malmukra. De hát itthon is nagyon sok fellépésük van, és méltán szereti őket a közönség, mert nagyon sokat dolgoznak, sok munka lehet abban, amit ők fölmutatnak, és nagyon változatos a programkínálatuk, azt látjuk. Igen, valóban a Kárpát-medencében, Erdélyben is nagyon sokat szerepelnek, tehát a nagy fesztiválokon, ahol népzenére is kíváncsi a szervező, meg a résztvevők, ők ott mindig ott vannak, tehát akár a Toroszkói Double Horizon, de a nagy erdélyi táborokban zenélnek, és most már több éve a Tusványos Fesztiválnak is ő a házigazda zenekar, akik egész héten ott vannak és zenélnek, de hát ezen kívül Hannover, Dortmund. Tehát, hogy külföldre is eljárnak gyakran. Külföldre is, és hát nem tudom, hogy nagyon orrolnak-e rám, ha elárulom azt is, hogy az idén Kínába is el fognak menni, és Ausztráliába. Tehát olyan perspektíva van előttük, ami úgy kezdi meghozni az eredményét annak a munkának, amit ők ugye 5-6 éves koruk óta beletesznek ebbe a műfajba, hogy ez ilyen legyen. Emögött, ugye, ahogy
mondtad is, nagyon sok munka van, ők a gyerekkori szabadidejüket a hangszerrel a kezükbe töltötték. És akkor térjünk rá a ma esti koncertre, a most már hagyományá alakult, vagy folytatja ezt a régi hagyományt az Operaház, hogy ismét Strauss koncerteket tűzműsorra minden év elején. Ez most a 7. a sorban, ha jól számolom. Igen, a 7., amit Horváth József kollégám kezdeményezésére irányítása mellett tartunk, és hát ebbe azt is hozzá kell tűznöm, hogy szinte egyszemélyesen állítja össze a programot, a műsort, és nagy odafigyeléssel van mindig arra, hogy a hagyományos nagyslágerek mellett mindig újdonságokkal is rukkoljunk elő minden szempontból. Zeneszerzőket is, a Strauss dinasztia és kortársainak a szerzeményeit is beviszi. Ha nincs olyan hangszerelésben valamelyik meg, ahogy a mi zenekarunk el, akkor ő maga meghangszereli azt, és azzal áll elő. De voltak évek, amikor ilyen érdekes szóló hangszereket, hogy xilofonnal játszatott el valamelyik népszerű Strauss előadást, és az idei is így néz ki, tehát körülbelül 20, ha jól tudom pontosan, 20 műsorszámból áll ez a koncert. Ebből 10 az ismertebb Strauss és kortársainak a szokásos Kék Duna, Sradecki, Fritz Strauss, meg stb. De 10 ezek kötelező módon benne kell legyenek a repertoárban. Lehet, ezt el is várják tőlünk, és szívesen is tesszük. De ugyanakkor előállunk 10 olyan műsorszámmal, amit legalábbis az elmúlt években, évtizedben a Strauss koncert kapcsán a Magyar Operával legalábbis nem hangzottak el. Most e között is van olyan is, amit Liszt Ferencnek a dalaira, a témáira írtak. Az idén is van olyan dal, olyan zenekari szám, amit Horváth mester hangszerelt meg a közösségünk számára. És hát habozza a koncertnek a szépségét az, hogy több műsorszámban, talán szám szerint 7 műsorszámban az opera balettkara is táncol, ugye egy picit a bécsi újévi koncerteknek a mintájára, hangulatát próbáljuk átvenni, és a mi kolozsváriaknak is ezt megadni. És úgy tűnik, hogy sikerül évek óta. Az hogyan viszonyul a zenekar például ehhez? Vagy tulajdonképpen az egész társulat az operának, hiszen ez mégiscsak plusz munkát jelent a meglévő előadások mellett, plusz felkészültséget. Hát a zenekar, a társulat ezt természetesen munkaköri feladatként veszi, és jó kedvel teszi, hiszen ha most összehasonlítom a zenekarban, hogy mit kellett megtanuljanak egy héttel azelőtt, amikor a Ravel 2-1 felvonásosát, ahhoz képest ez a muzsika azért egy ilyen kedves kis szórakozás az ők számukra is. És hát én úgy érzem, hogy a mi társulatunk mindent, ami minőségi, és különösen ha úgy érzi, hogy olyan produkciókat viszünk színre, amit a közönség is szeret, akkor ott hamar megszületik egy egyetértés, és igazán nekünk az opera vezetőinek, a karmesternek nagyon ritkán van ilyen típusú gondunk a társulaton belül, hogy hát ezt miért kell, vagy azt miért kell. Természetesen van többletmunka ebben az időszakban, Mert most van közönség, most olyan időszak van, amikor a vidékről jönnek, az egész Erdélyből jönnek az eladásainkra. Ez már nyáron nem megismételhető dolog, ezért most kell. De szerintem ezt úgy tudjuk, az évtizedek alatt kialakult, hogy ez úgy benne van, ez a mesterségünk, ezért választottuk ezt a szakmát, akkor mi ez tudomásul veszük, hogy nekünk nincs szombat, ilyenkor nincs vasárnap, ezeket megpróbáljuk másképp pótolni, másféleképpen ezeket a hátrányokat, ha lehet erről nevezni, hogy ugye mi most a csütörtökön játszunk, szombaton megismételjük a Strauss, de már vasárnap a mi muzsikus lelkeket ismételjük meg, és ez így folyik, és jövő csütörtökön már Miklós Erika énekli a Gildát a Rigolettóban is. Éppen néztem, hogy nagyon sűrű most az opera programja, úgyhogy jól kezdik az új évet. Igen, és ez úgy be is jött nekünk, hogy most megnyomjuk a pedált jobban, és mert nem sokára következnek bemutatók.
amikor a bemutatók jönnek, akkor nagyon le kell ritkítsuk az előadások számát ahhoz, hogy tudjon próbálni a társulat, mert ugye csak egy társulatunk van, egy énekkar, egy zenekar, és egy színpadunk van. És ezért ilyenkor meghajtjuk azt a részt, és amikor jön már áprilisban, bemutatjuk Puccininak a Fecske című operáját, amit Romániában senki nem játszott még, akkor kötelező módon ott legalább két hetet meg kell adni a lehetőséget a rendezőnek, hogy tegye, rakja fel az előadást. És akkor ott meg vissza, akkor megint meghajtjuk. Utána következik a János Vitéz, és akkor megint leállunk egy picit. És az évad végén meg, aminek nagyon örülök, hogy újra sikerül Székelyföldre eljutni, és a csíkszeredai polgármesteri hivatal egy hetes csíkszeredai létrei volt meg, hogy minden nap előadás, van a nap, hogy kettő is. És ez nagyon örülünk ennek, mert régebben ez is egyféle szokás volt, viszont itt támogatás nélkül ez nem tud megszületni a székelyföldi turné, és 170-en megyünk. Most a 170 ember, anélkül, hogy bármit is többletet keressen, csak a költségei olyanok, amit a polgármester hivatal ezúttal bevállalt, és nagyon szívesen. Tehát, hogy így együttműködésben akkor ezt sikerült megvalósítani. Igen. Hát, de azelőtt azért a Fecskét elvisszük Budapestre, és az Erkel Színházba is kétszer játsszuk. Tehát mi azért Budapesten ott vagyunk az opera mellett mi is évente több címet játszunk a budapesti közönség számára is. Tehát igyekeznek mindig egy-egy ősbemutatót, egy-egy olyan darabot, művet előadni, amelyet itt még nem játsztak, vagy akár egész Romániában, vagy akár Európában, mert erre is volt példa. Hát sok sikert kívánunk ehhez a munkához, és akkor említsük meg még egyszer, tehát, hogy ma este 7 órától látogathat el a közönség a Horváth József karmester által összeállított és vezényelt hangversenyre. Ezt az előadást január 12-én, ezek szerint szombaton este is meg lehet tekinteni 7 órától. És elmondanám még egyszer, hogy az ünnepi hangversenyen közreműködik az opera, zene és balettkara, a koreográfia Jakab Merinda és Russo P. Gabriella, a színpadkép pedig Starmüller Katalinnak a munkája. Szép Gyula, nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt, és sikeres előadásokat, sikeres évet kívánok Önöknek. Köszönöm szépen.